tartalékaidat. Szép! Szép volt, Lezi! Ojjjjjjjj! Szép! Jobb a balla! Ez szép volt! Ez azon van! Igen, igen. Nem tudhat, nem Hát nem, ez a baj, hogy az jó. Jó az! Jó! Szép volt! Jó van, Tomi! Ellentét 3-2-re. 3. Napját! Várja! Szép! Úgy van! Először vezetünk, de úgy van! Szép! Szép volt! Megszálltad, hogy eszmélet a bokájának, hogy bemozgatták egy kicsit. Szép! Nem mondta be. Szép! Bravo, Gabi! Bravo, Csaba! Most emeld rá! Szép! Nem, 15-8. Igen. Rabikán, tovább játszol! Elmegyünk! Jó! Ez lesz, hogy figyelj! Na megérték. Házas vagy, így értem, hogy vélnehézsebb, hogy ki akar gyerek. 13 éves. 48 született, biztos. Hát fiú, ez ilyen mesébe sincs. Ez ha meg lesz videón, Petro átölti be az. A fiú krumplit pucolna. De nem is kicsit. Nem, az az én helyem volt, de nyugodtan ülhetett. Összekevervén a beltelindők, a gépkankot. Hát, hogy túl felé lesz a kép. Előszól az világ. Vagy itt a világosság. Jött egy olyan rosszé, amit most letiltott az euró is. Hoppá, így van. Hogy nem lehet keverni a... Nem lehet a... De épp a török javasolják. Vörössel, de hát letiltották. Miért? Hát magában volt a versenyünk, mert annyira finom. Nagyon finom. Nagyon jó. Hát ez egy csúcs, ez jó. Nagyon jó. Bátra apás tölteni. Én tudom, hogy ismerem, csak hogy jötted elő? Milyen íz? Meg honnan? Házigazda adtam így túl. De arról tényleg nem Eltávolítottam. Eltávolítottad? Eltávolítottad?
Ne bánzőt úgyis megvan. Jó borai vannak, az a három fajta nagyon jó. Kék frankos, Pinot Noir, Rosé, Pinot Noir. Zuzai dumol. Nem tudok olaszóban, de így dumolok. Azt se rossz zoom. Is már, te is már a zöld nagyon száraz, De nagyon jó zavatos, nagyon Nem jó. nagyon. Nem szeretem. Annyira istenem, hogy nem is ittom meg. Nem szeretem, nekem túl férfias. Tegnap este A férjem nagyon szeretem. De ez is egy vicc, meg lehet dönteni, édeset csinálni, meg szállat. Csak cukorkérdés. A cukor kérdése így van.